Speciál mondta a Gabika drága gyermekeinek, a Gabikának és a Szilviának, legyetek szerencsések 100 éven keresztül az életben. Apának szemlánya, szíve gyönyörű virága, nektek szól ez a dal, mert szeretlek. Drága fiam, Gabika, te vagy a legszebb e világon, szívünknek gyönyörű napsugara. Te vagy a tavasz téli éjszakában, a legszebb szerelemben nagyvilágon. Ha rám nevetsz, elfeledek minden bánatot. Te vagy a szivárvány viharos életemben, bárki bármi mond, hogy semmim sincsen, azt felelném a Gabika mindenben. Tavasz jön és tél újra, de amikor hozzám újra, hallgass úton a szív